Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Lap Timingban, a Balaton parkos részben, és mielőtt nekiugranánk itt az autó bemutatásának, megkérem kedves partnernőmet, Jancsikát, hogy mutassa be a helyi játék nyereményünket, a patyolatot. Ne zörögjél a patyolat autótól, ez egy szárazra törlő kendő, és van még egy vödörke, azt ide hozod, János, a hátam mögül? A vödörke pedig folyékony vax. Ezt na, most megmutatod a nézőknek, hogy velünk vagy még? Másra gondoltam, bocsánat. Ez hülye. Szóval ezekért lehet játszani, a szokásos igényünk csak annyi. Nálad sose lehet tudni itt a lakásban. Vele műsort csinálni. Legyetek feliratkozva a csatornára, és kommenteljétek ezt az adást, és akkor sorsoljuk majd ezeket a kis terményeket. És ezen a héten a Balaton Park következik, és hogy a háttérben is látszik, egy Porsche 997.2, már is kezdünk, csak előbb megregulázom az urakat. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Nos, fiatal barátaim, Janihoz fordulok először, bár tudjuk, hogy Porsche ügyben, és kicsavarodott nyakú barátom. Igen. Olyan szép, nézem. Hát én tudom, de hogy tudjuk azt, hogy Jánosnak ez a úgy ultimate kedvenc autó, ha már nagyon változtatni kell, vagy válogatni kell, nem a Mazda MX-5. És tudom, hogy úgy hozták ezt az autót, hogy rögtön vicceskedtek vele, hogy János eladó, de hát tudjuk, hogy egy igen drága, mit kell erről pontosan tudnunk? Igen, hát nekem ez a ugyan államautó, mondjuk ennek az RS, egész pontosan RS 4.0, ami kb. Elérhetetlen, de ez is egy nagyon jó kocsi. Ugye ez a 997-ös generáció, ez az utolsó szerintem még jó gerence, de erről semmi másképp vélekedik. És ugye ez a pont 2, tehát ez a 2009 utántól kapható. Az a nagy különbség, hogy még a pont 1-jel Csabi versenyzett, ugye abban 3.6-os boxermotor volt, ez már 3.8, és ott a szányba bele is van írva egyébként. És ugye ez nem az RS, ez csak a sima GT3, de hát így is parádé, ugye kéziváltó, mit mondjak még róla, fantasztikus hátulhajt. Csabi, az, hogy kéziváltós, nem mondtál a lóerőt, azt majd mondjuk el, és az, hogy kéziváltós, azt azért a nézőknek meséljük el, hogy az mondjuk versenypályás körülmények között, vagy track D-ezésnél az mekkora hátrányt jelent. Ugye ennél a generációnál jelent meg a PDK váltó is a GT3-asba, ugye az a dupla kuplungos váltó, 7 fokozattal, az gyorsabb váltási időket eredményez, és a nagyobb fokozatszám miatt ugye jobban el vannak osztva, tehát kisebb is a fordulatszám esés egy váltásnál, így az köridőben gyorsabb egy PDK-sokkal, tehát a váltási idők miatt is, meg a kisebb fordulatszám esés miatt is, ugye a szívómotor jellege miatt azért magasan illik tartani a fordulatszámot, hogy legyen teljesítmény, és ezért az sokat tud segíteni. A kéziváltó az pedig a klasszikus vezetési élményt teszi hozzá, tehát aki igazán azt keresi, és egy ilyen autóba, ha valaki nem a köridőt akarja feltétlen a leginkább csúcsra járatni, hanem a vezetési élményt, akkor nyilván egy kéziváltó az még hozzátesz ehhez. Azt nem mondtátok el, hogy hány lóerő, melyiket tudom meghallani, mert bizonyára ez érdekli a verzió erősebb 20 lóerővel, mint a másik, amit Jani mondott, a pont 1. Na, úgyhogy ez és is akkor fontos. egy és számot az hadd halljanak? RS az meg még 15-öt rádob egyébként, úgyhogy így kell viszonyítani. Nincs valahol a nézők között két jó versenyző? Segítségül a 997.1 415 volt. És akkor ugye ez a pont 2, ez 435. Akartam mondani, ez akkor a matek érettsége. Igen. Hát lassan ideje van az érettség. Látod, milyen kamion ment ott hátul az autópályán? Tehát ez 4.30. 435, igen, és ugye ebből 450 lenne, ha RS lenne, de hát ez is szerintem nagyon jó. Ugye, és ennél vezették be először ezt a központi agyas megoldást. Igen. Tehát, hogy az is ugye ezen már olyan van, tehát, hogy nagyon menőség van. És ugye parádé. Tehát én azt szoktam mondani, hogy azért szeretem ezt az autót, mert ezt még vezetni kell, és tényleg ízig-vérig vezetni kell, meg hát ugye minden olyan szinten működik benne, hogy ilyenből elindultak egyszer a Nürburgringi 24 órásba egy RS
felrakták a slickgumikat, és kb. Így, és a 11. helyen jöttek be. Igen, akkor őrült. Jó, az nem a mai időkben volt, amikor a GT3, már mint a GT3 kategória ennyire csúcsra volt járatva. De igen, valami őrületes, igen, tehát annyira közel persze Porsche akkor... gyári toppilóták vezették, de hogy ebből a becsővezet változattal lehetett. Tehát megalázták a mezőnyt, köszi. Az volt a kommunikáció is, ugye, hogy Stuttgartba felvették a gyárból az autót, állítólag egy kiválasztott autót persze nyilván, de nem volt speciális felkészítés. Persze a bukócsőnek azért homológnak kell lenni, de ugye már ebbe is lehetett, ebbe pont nincsen ebbe az autóba, de lehetett belekérni a bukócsövet, ami még önmagában nem lesz homológ, ahhoz kell egy kiegészítés, mert az csak a B-oszloptól hátra van, igen. És ahhoz így egy előre nyúló dolgok is kellenek, meg az A-oszlopot is merevíteni kell, stb. Tehát azok a módosítások nyilván elkészültek azon az autón, hogy hivatalos versenyen indulhasson, de egyébként műszakilag nem volt állítólag módosítva. Igen. Elmentek a versenyre lábon, rendszámmal, beneveztek, igen. Kicsit ott körözgettek, aztán majdnem 5000 kilométert, már a szabad edzés időmérő és a 24 órás, aztán visszarakták a rendszámot, ügyesen kicsit a lámpáit megtörögették, és visszamentek a szalomba és vele. Felkerült a mobilére, nem dohányzó. Jahreswagen, vagy Porsche Approved. Na ennyi előjáték és petting után, akkor nézzük meg, hogy János mit csinált a kéziváltóssal. Ez egy olyan autó, amit a tulajegybarátunk, ezt azért el kell árulnunk, és tudjuk, hogy veszélyes ez bármikor a kezedbe adni, mert hogy ez a kedvenc kocsid, és hogy mindig rá akarsz alkudni. Milyen volt most élesbe menni vele nagypályán? Ennyi elmebeteg, őrült, erős autó után furcsa, viszont az, hogy ezt még mindig vezetni kell, és nem gombokat nyomogatok, hanem nekem kell váltani. Tehát egy annyira jó érzés, és ugye nagyon jó a tapadása, nagyon jó a tömege, tehát szerintem minden olyan pont ez a nem megy marhára az egyenesben, mint az összes ilyen lóerő háború, amivel mostanában mentünk, viszont végig az a feelinged van, hogy haladunk, hogy tényleg az autó megáll, mint a szög, hogy befordul, oda sokkal jobban fordul, mint az előző autók bármelyike, úgyhogy tényleg nem is kell feszegetni. Tehát, hogy annyira jó autó ez még mindig, és igen, hát nekem ez egy ilyen régi szerelem. Ezekkel a kocsikkal ugye főleg a tulaj is elég sokan túrázni járnak. Való egyáltalán versenypályára? Bírja egyébként? Hát a GT3-asok ugye bírják, és igazából erre való, de szerintem túrázni is egész jó. És egyébként a motorhang is, meg minden pont annyira jön be, hogy élvezed, de nem az a nyomasztó. Tehát, hogy igazából egy ilyen nagyon kellemes arány. Ugye ebből még van az RS, ugye az a még keményebb, ez csak a sima GT3, de azt gondolom, hogy ez is zseniális autó mai napig. Persze most a 6-700 lovas autók, meg ugye a Ferrari-vel most mentünk 800 lovassal, ahhoz képest gyenge,
de viszont annyira jó vele menni még mindig, és pontos, és azt csinálja. Tényleg az a furcsa, hogy váltogatni kell, és ez, ugye mivel ebben még ilyen rendes váltó van, ilyen rendesen erővel kell, de én ezt szeretem az ilyeneket, tehát mikor még tényleg te vezeted az autót, és nem elektronikák döntenek helyetted. Mondom először szokás szerint az időeredményt, 1:39.549 és 219 km/h szakítás. Egy egészen tiszta kört láttam én, kedves János. Amiket észrevettem, azokra kérek reflekciókat. Az egyik, hogy például volt egy nagyon komoly short shift a 6-osból kifele, hogy nagyon-nagyon korán váltottál, és ennek ellenére a 7-esben el kellett libbenteni. Ennyire jól jött ki onnan a kocsi, vagy miért volt erre szükség, hogy ott ennyire korán aláváltsál? Hát, ugye az a baj egyébként, hogy nézzük, nem tudom, tehát egymás után megyünk nem tudom hány autóval, ez majd a jövő heti adásban különösen bájos lesz, ezután vezetni azt az autót. És hogy valamiért úgy gondoltam, hogy tehát bele kell váltanom, hogy ne legyen annyira erős, mert azért be kell vallani, hogy hiába 435 lóerő, 1-esben, 2-esben marhára megy, tehát hogy azért küzd, hogy úton maradjon, és hogy azt gondoltam, hogy az alapvetően jobb koncepció, persze így is bele kellett egyet többíteni, de igazából szerintem, tehát alapvetően jól jött ki a kör, a fékkel nem voltam jó viszonyban, mondtam is utána a tulajnak, hogy szerintem ilyen fékcsöveket, meg ilyesmit. Ez annyit jelent, hogy mondjuk egy ilyen Porsche-ban egy kb. Versenyautó fék van, így érzetre, és ahogy öregszik, ugye ez már nem hallja, a fékcsövek, stb. Akkor úgy egy ilyen 90%-osra lement most, ami ugye egy normál utcai program, sose derül ki, de itt, mikor ilyen tűpontos fékezést akarsz, meg tudod is, hogy mit tud egy ilyen autó fékérzetre, akkor úgy feltűnik, hogy egy kicsit olyan gumisabb az érzet. És mivel az egész autó egyébként meg úgy viselkedett, mintha most jött volna ki a szalomból, és ilyen makulátlan, és az a váltási érzet is egyébként félelmetesen jó ezekben. Ezért ez ugye úgy furcsa volt nekem. Tapadása olyan volt, mint ami szerintem elérhető ezzel a kocsival, de hát azért azt nem várjuk el egy barátunktól, hogy pont egy ilyen vadúj semiszlikkel, ami már pont be van koptatva, hozza oda, hanem egyébként egy viszonylag jó állapotú gumival hozta, de én abban is egy icipicit többet vártam, meg az első 1-2 kanyarra szerintem túl óvatos volt olyan szempontból, hogy féltem tőle, hogy mi van, ha még hideg, és ugye egy kicsit olyan kevésbé drasztikusan gyorsítottam, meg az első féktáv volt olyan, hogy úgy éreztem, hogy oda még mehettem volna egy picit. Aztán végül is szerintem a köridő nekem meglepően jó, tehát így ugye az előző köridőkhez képest szerintem teljesen rendben van. A végsebességből látszik, hogy azért tényleg 435 lóerőről beszélünk, tehát nem ez a világháború, mint amivekkel mostanában mentünk, de szerintem ez is tök jó. Egyébként maga az érzet parádé, tehát az egyik legjobb élmény volt aznap menni ezzel a kocsival. Összességében hozta azt, amit vártál tőle? Igen, hát picit ugye már mondtuk párszor, hogy ezen a pályán ez a 400 lóerő ez egy olyan kis barátkozó, de egy Porsche-ba azért, mivel ez könnyebb autó és minden, ez ilyen olyan, mint egy nehezebb autóban az 500. Tehát már az érzetet, hogy megkapod, meg tényleg az, hogy vezetni kellett, tehát sokkal izgalmasabb a kör, úgyhogy visszaváltásnak gázröccsöt kell adnod, meg tehát, hogy mindent csinálsz egyszerűen, nem csak ide, vagy majd a jövő hetiben meg. Egy jövő haviba. Ja, haviba, bocsánat. Hát, egy pici reklám, és aztán már is jövünk Csabi körével. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatautó.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatautó.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól.
kéziváltós milyen volt itt a pályán? Igen, nagyon jó, határozottan működik a váltó. Hát nyilván a PDK az gyorsabb, ezt tudjuk, de ez nem is volt újdonság, ezt eddig is tudtuk, viszont azért ezt tényleg még vezetni kell. Ugye nekem ebből versenyautó volt a kupás, amit nagyon-nagyon imádtam és sokat mentem vele, úgyhogy tényleg ez még egy ilyen old school autó, ami nincs tele mindenféle elektronikával, és tényleg nagyon emocionális vezetni azért. Milyen volt maga a menet? Jól sikerült? Hát azt gondolom, hogy úgy nem volt olyan rossz, de hát azért lehetett volna jobb. Ugye a fokozatok, nagyon hosszúak benne a fokozatok, tehát meglepő helyeken még kettest váltottam, és szerintem nem is volt olyan rossz. Pláne, hogy azért ebben még a motor az ugye 415 lóerős volt gyárilag, és ugye ez is az. Tehát, hogy a mai számokat nézve már nem annyira mega brutális, viszont könnyű is az autó, ne felejtsük el, de azért ez a hosszú áttétel, ez egészen más fokozatkiosztást igényel, mint amit normálisan használnánk. Csabám, akkor neked is először mondom az időt, 1:39.947, ami azt jelenti, hogy 4 szinte ezredre a lemaradás, viszont tiéd a magasabb csúcssebesség. Igen. Viszont Csabi a magasabb végsebesség 220 km/h-val, és a szektorok úgy alakulnak, hogy 6 volt a hátrányod az első szektorban, és abból 2 már vissza is hozol a másodikban. Tehát, hogy azért a végsebesség előny is látszik, hogy nálad van, és őszintén szólva, megnézve a körödet, én láttam a 2-es kanyarban egy komoly megcsúszást, és ami hatalmas különbség, hogy a 4-es kanyarba, tehát a lelátó mögé kigyorsításra a nézőknek mondom, oda visszaváltasz másodikat, míg Jani harmadikban maradt, és én azt látom a nagy különbségnek. És ugye azt mutatja az óra is, hogy az első szektorba kaptál sokat. Igen, valószínűleg arra nem lett volna szükség, aztán ott így meg is torpant, meg ahogy néztük, ott abban az egyenesben a tempóm sem volt olyan kiemelkedő, úgyhogy visszanézve a kört egyébként szerintem nem volt ez olyan rossz, de igen, hogyha benne van egy ilyen hiba, abból már nem jössz vissza. Meg én azt lettem még észre, hogy óvatosabban váltottam valahogy Janinál, vagy minden esetre lassabban, az biztos. Tehát maga a váltási idők tovább tartottak, és ugye ezt, hogy megfűszerezem a több váltással, ez nem adja ki. Ez nem a jó idő felé mutat, ugye? Hát, aki a manapság a PDK-sokba elkényeztetett, ilyen nyomogatja. De egyébként nagyon élvezem, hogy kuplung, meg gázfröccs, meg minden, tehát hogy tényleg vezetni kell, az a szenzációs élmény, és azért ez egy igazi Porsche. Ugye nekem a 997 az ott kezdődött a karrierem, és imádom ezeket az autókat, ez tényleg azért még kompaktabb, még könnyebb, nagyon kiemelkedő szerintem, amilyen vezetési élményt ad, és azért ez már jó erős autó, tehát nem mondhatni rá, hogy gyenge lenne egy pillanatra se. Úgyhogy ez nagyon nagy élmény volt vezetni. Nem az extrém irányzat semmilyen szempontból, de mindenből egy nagyon-nagyon jó. A magsebességre még egyébként, amit észrevettem kettőtök között óriási különbségben a drónon, hogy a 10-es, tehát az utolsó kigyorsításon Jani nem ér ki a rázóig, te meg nagyon szépen, és ugye azt mutatta a telemetria, hogy 2 km/h-val a minimum sebességed is jobb vagy abban a kanyarban, tehát az nagyon kijött, holott ott a sikán végén ott is megcsúszol egy pillanatra, és még abból is tudsz egy jobb kigyorsítást hozni a legfontosabb egyenesre. Igen, tehát hogy én élveztem nagyon az autóvezetését, és játékos, tehát lehet vele játszani, szerintem meg kell egy picit szokni. Sebesség összehasonlítások, Jánoshoz fordulok. 220 most ugye a maximális sebességünk, ami megegyezik az RS Q8-szal, és csak 1 km/h-val lassabb, mint a Taycan, ami azért is fontos, mert majd időeredményben is a Taycan az egy érdekes márkán belüli, de teljesen másik irányzatban mégis hasonló sztori, hogy azért ez a 220-221 ez egy érdekes dolog, mert 225-26-ban van nagyon sok autónk, és ez a 4 km/h nem tűnik soknak, mégis a listában sok helyet számít negatív irányban. Hát igen, azért ott a 225-ösök azok ez a 500 ló fölöttiek klubja, Igen. Tehát ott látszik. Tehát igazából az a egyenes, ami egyébként íves, az ilyen szempontból egy olyan, mint egy lóerőtesztelő, és tényleg látszik egy világosan, hogy kb. Hol tartunk, ugye ami 220 alattiak, azok meg általában már ez a 300 ló valami,
Szerintem annyit ment, én kb. Ennyit vártam, tehát ugye néha szoktam szugerálni már ott a vége felé. Egyrészt, hogy honnan kell fékezni, de ugye egy ilyen Porsche-ban azon nem aggódok, hogy be fog félni, hanem az, hogy kb. Mennyit fut ki. Én is ugye 2.20 körül láttam a műszeren, ugye mindig felfele csal egy picit, mindig kiderül, hogy picivel kevesebben megyünk. Főleg ekkora tempónál. Igen, de hogy így szerintem alapvetően jó. Nekem ami meglepő, hogy most nézegettem, sajnos olyan telemetriánk van, hogy nem tudjuk kirakni, de a telefonon meg tudtam nézni egy-egy adatot, hogy a célegyenesbe is, vagy a rajtnál ugye mentünk már egy ilyen 190 környékét, és ugye a hátsó egyenes meg 193. Tehát, és majdnem 190 van a sikánig is, a 8-asig is. Igen. Ja, ott is 193, igen, bocsánat. Tehát, igen. hogy ugye igazából egy Csabit ott vertem meg a 2-es kanyarba, meg a lelátó mögötti egyenesbe. Hát ahova nem jó gyorsít. Igen. Tehát, hogy ott volt a markáns különbség. Meg ugye az látszik így a görbék alapján, hogy amit már eddig is tudtunk a vezetési stílusunkban, hogy én egy bizonyos pontig lassulok, és utána viszont elkezdik gyorsítani, Csabi meg próbálja átvinni, és ugye ez néha kevésbé fedi egymást. Tök furcsa, én egy kicsit darabosabban vezettem, viszont tényleg ilyen, ő általában jobban rajtol, én valahogy nem merek Porsche-kkal úgy rajtolni, mert már pár kuplung az már pedig az drága. Hát nem azt mondom, hogy nem szeretem bántani, és Csabi meg ugye már nagyon jól tud ezekkel rajtolni. Tehát rajtba például kaptam tőle, de utána ugye az első pár kanyarban meg én voltam. Valószínűleg egyébként lehet, hogy használt, hogy én egy kicsit óvatosabban közelítettem meg azt a pár kanyart, főleg a kigyorsítás szempontjából a 2-est. Mert még te mentél elsőnek. Igen, és Csabi meg ott már próbált valamit kivenni az autóból, de az nem volt ott, tehát hogy így... Még időeredményeket is tudunk hasonlítani, most Csabihoz fordulok, ugye akkor a győztes időnk ez 1.39.549, a legközelebb hozzá a Taycan van 1.39.709, tehát az másfél tizeddel lassabb, de 1.39.977-je van az RS3-nak, tehát annál picivel több mint 2 tizeddel gyorsabb, előtte van egy Giulia QV 3,5 tizeddel, és aztán például a C63-as Mercinél meg már másodperc fölött. De igazándiból a Taycan meg az RS3, amik teljesen mást képviselnek, hogy mégis az egyik ugye egy összkerekes elektromos, a másik egy összkerekes, de turbobenzin, hogy itt a szívó hátsó kerekessel tizedeken belül menni, hogy marha izgalmas ezeket hasonlítgatni. Nagyon, hogy ugyanaz a végeredmény jön ki, és vezetési élményben is teljesen más mindegyik igazándiból. Tehát a legnagyobb élmény ezzel volt menni ezek közül nyilvánvalóan. Az RS3 is tök jó pofa volt, de azért az messze nem olyan játékos, az ehhez képest egy sínautó, és ha elfordul az eleje... Bocsánat, az RS3-nál rosszat mondtam, az 37.977, tehát az RS3 gyorsabb nála másféllel, bocsánat, igen. Tehát a Taycan a legközelebb. Taycan. Hát de a Taycan az ugye az is egy összkerékhajtású villany Porsche. Ugye az a Taycan az... magas oldalfalú gumi volt, és ott az egyébként tudna jobbat, hogyha egy jobb felni gumi kombináció lenne rajta. De mondjuk élménybe az, mintha a trollival mennél kb. Hát ugye nagyon nagy nyomaték van mindig, itt meg azért is fel kell építeni. Hát meg gondolom az ugye a rajtban óriási előnybe teszel, igen, így megtapossátok, azt elindul. Abban nem kell a kuplung miatt annyira aggódni. Tehát ott a váltás sem akkora kihívás. Az aggódjon a Porsche, nem? Tehát szerintem ott az első egyenesben egy ilyen több mint 1 másodpercet az ad. Biztos. Biztos. De azért súlyban meg majdnem kétszeres az autó, igen. Tehát kanyarokba. De a vezetési élmény nyilván egy ilyenbe sokkal erősebb, mint abba. Ott azt a villanyautókkal lehet majd összemérni adott esetben. Meg ugye a RS3-at azért úgy hasonlítjuk, hogy az egy tuningolt RS3 volt. Igen. Nem a 400 lovat tudta, hanem inkább a 400 vége lovat. Igen. Tehát egy 50-et biztos. Az egyenesben mennyit ment? Másféle gyorsabb, az 25-öst. Tehát ő abban a csapatban tartozik. Abból látszik, hogy az majdnem 450. Tehát ő a rajtban megvert, meg az egyenesbekben is megvert, viszont ugye ezzel meg a kanyarokba vagy gyors. Igen, izgalmas. Azt meg ugye ez játékos. Az RS3-ban semmi. Igen. Még a nézőknek egy információ, amit szintén itt Jani a műsor előtt kapirgált ki, hogy azért azt ne felejtsük, hogy ez egy 15 éves autó, és azért 100 000 euró alatt nem nagyon veszel ilyet. Hogy azért ez egy... Ne felejtsük el. Igen, hogy ez egy műtárgy. Úgyhogy külön köszönjük Mikinek, hogy elhozta, egyébként majd jön a másik kedvenc is. De tényleg, tehát ezek ugye egyre többet érnek. Én azért nem merek ezekkel már úgy igazán nyílen menni, mert tudom, hogy
ez ha még... A 4x200 környékén az nem azt akartam, hogy a videóban, hogy így megcáfolja. Hát jó, de ezt szerint... Tehát ez bírja. A Lidli így van közel. Nem, de szerintem mind a ketten azért, tehát, hogy ha rávennénk magunkat, meg komolyabban mennénk, jobb időt tudnánk vele menni, mert ugye ezt lehetne jobban ütni, csapni össze-vissza, tehát hogy csak már nem arra hegyezett ki minden áron, hogy az összes kerékvetőt megtámadod, hogy mindent így... Mindjárt párosodsz? Na, hát már párosodott. Ó, teker. Addig pedig ezt tudjátok addig nézni. Is tudok ajánlani egy kis vazelék vagy mit. Egyébként úgyis vége van a műsornak, úgyhogy amíg párosodik, addig megkérem kedves partnernőmet, Jánoskát, hogy még egyszer mutassa meg a játék tartalmát, ami ugye egy vax, a patyolatoltató, meg hogy előtte szárazra tudjátok törölni, igen, vagy utána. Ez a kombináció így. Lényeg, hogy önt és töröl. Nem, vagy töröl és önt. Nem meginni kell, az a lényeg. Az a lényeg, autó nagyon szép csillogos lesz tőle, ezért lehet játszani, úgyhogy iratkozzatok fel és kommenteljétek az adást. Ezek voltunk már, de jövő héten is. Szeretnék valamit hozzátenni. Bár a párfelmébe is gyűjtünk a káromkodásokra. Itt most 977-re gyűjtem. Igen. Egy ilyen GT3 RS 4.0-ra én azt gondolom, hogy hármunk összes pénze nem elég, hogy szeretnénk gyűjtést kezdeményezni, vagy legalább valaki káromkodott, akkor utaljon nekünk 10 000-et. Igen. Veled műsort csinálni, ezek voltunk mára. Jövő héten is lesz természetesen Lap Timing, akkor kakucsol, akkor is tartsatok majd velünk, addig is üdv mindenkinek, sziasztok! Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.